Mozgalmasan telt 2013 eddigi része Marosi Katalin számára. A VTA páros ranglistáján a 39. helyen álló fehérvári teniszező ott volt a válogatottban a Fed Kupa küzdelmei során, majd ezt követően horvát partnerével, Darija Jurakkal elindult a dohai, illetve a dubai nemzetközi tornán. Előbbin a legjobb 16, utóbbin a legjobb 8 közé jutott a páros, mely most az Indiana Wells-i több mint 5 millió dollár özdíjazású tornára készül. Úgy volt ebben, hogy áprilisben jöttem volna haza, de most, ami ezen a héten lett volna verseny, a Kuala Lumpuri torna, azt végül úgy döntöttünk a társammal, hogy lemondjuk és nem játszok, mert ez egy kisebb rangú VTA torna lett volna, ami abban az esetben segíti csak a mi előrehaladásunkat, hogyha legalább döntőt játszottunk volna. Akkor viszont az Indian Wells, ami egy fontosabb, rangosabb, nagyobb torna, arra az utolsó pillanatban értünk volna oda, ami megnehezítette volna az ottani felkészülést, aklimatizálódást. Az év végi visszavonuláson gondolkodó Marosi Katalin számára az Indiana Wells-i torna kiemelt fontosságú. Itt minden nagy menő elindul, meg is van az elképzelése, kivel meccselnének szívesen, Darija Jurakkal. Ismerjük a mezőnyt, ismerjük a párokat, most már nagyjából volt szerencsénk szinte minden élvonalbeli páros ellen játszanunk. Egyedül a William testvérekkel, ővelük még nem, és ez mondjuk mindenképpen célunk, hogy ebben az évben valahol sikerüljön ellenük játszanunk. Ausztráliában már nagyon közel álltunk hozzá, de ott nem jött össze, bízunk benne, hogy esetleg valamelyik másik tornán, de mondjuk nem első, második kanyarban, hanem esetleg kicsit előrébb, egy negyed döntő, elődöntő, az úgy már kellemes lenne ellenük.